Ábrahám Tandari Ágnes vagyok, előadóművész, énekes, színész és a Magyar Aranykereskedő Zrt.-nek a marketingese, illetve ékszertervezője, ékszeraukció szervezője. Nagyon szeretem ezt a munkát, hiszen olyan különleges ékszerekkel találkozom, amivel nem mindenki találkozhat. Antik ékszerek, nagyon régi ékszerek, gyönyörű történetekkel, és nem mellesleg igazi, drágaköves ékszereket készíthetek, tervezhetek, ez a Baranka kollekció. Kislánykorom óta nagy vágyam volt a színpad, az énekesség, és hát ezzel vele járó az, hogy az énekesnő igenis csillogjon, úgyhogy úgy érzem, hogy most igazán jó helyen vagyok, hiszen a színpadon gyönyörű ékszerekkel léphetek fel, és élvezhetem azt a kiváltságot, hogy meg is tervezhetem magamnak. Ha-hó! Jó napot kívánok! Kezi csókolom. Bárdosi Ildikó. Ábrahám Tandari Ágnes. Bárdosi Sándor. Ábrahám Tandari Ágnes. Tegeződhetünk? Én mi köszönjük szépen. Köszönöm, csücsüljetek le akkor. Egyébként... Magyar Aranykereskedő Zrt. Így. De ez nagyon komolyan hangzik. Az is. Az Ez is. véresen komoly. De az azt jelenti, hogy csak ti kereskedhettek arannyal? Nem, bárki kereskedhet aranyal. Egyébként maga a név utal arra, hogy ti nagyon régóta foglalkoztok ilyesmivel? Régóta foglalkozunk ilyesmivel, de ez egy gyűjtőnév, inkább így mondanám. Ugyanis befektetési arannyal, ékszergyártással, ékszeraukcionálással, ékszerkészítéssel is foglalkozunk. Hoztam is nektek egy ékszert, hogy megmutassam. Ez például egy saját gyártású ékszerünk. Ha megnézitek. Ez egy csoda. Meg lehet fogni? Hogy Hozzá ne lehet lehetne? Persze. És akkor ez fehér arany. Fehér arany, így van, és gyémántok vannak benne. Fú, és ez megtippelhetem az értékét? Hogyne. Durva, nem? Durva értéke van. Ez 1,5 millió? Nem. Több. Több. Tudtam. 2,5. Nem. Annál is több? 10 millió forint. És ha csak az egyik felét szeretném mondani. Befektetésnek az se rossz, de nem fogjuk eladni az egyik felét. Csak párban? Csak párban, így van, ez egy ékszer. Jellemzően mennyire fektetnek most ékszerbe az emberek? Hogy Változó. Az ékszeraukció során jellemzően azért vásárolnak, hogy befektessenek az ékszerekbe. Ilyen mérvű ékszerekbe sajnos kevesen fektetnek bele, bár a gyémánt is lehet befektetés, sokkal könnyebb magunkkal vinni. Ez az értékét nem fogja elveszíteni. Nem úgy, mint itt tudom én a svájci frank, hogy a svájci frankot vezet, puf, akkor leesik az árfolyam, és akkor ez sose fog megtörténni. Ez különösképpen nem, mert értékgarancia van rajta. Ez azt jelenti, hogy ha bármikor úgy döntesz, hogy te el szeretnéd adni ezt az ékszert, mi visszavásároljuk. Hoppá! És neked egyébként mi a kötődésed az ékszerekkel? Azon túl, hogy nő vagy és imádod, mert minden nő imádja. Bizony, de... nagyon szeretem őket, és nem csak, hogy fotózom őket az aukció során, hanem én ékszereket is tervezek. Ez egy saját tervezésű pillangó, szétszedhető, tehát egy ilyen barátság pillangó is lehet, anya-lánya pillangó. Ez mozog? Ahogy szeretné. Így van, ugye leveszem, és akkor meg tudod nézni. De jó! És ez milyen drága kő? Ők topázokból van. Az drága a topáz? Az mennyire számít Nem drága vészes kő? drága kő a topáz, mondjuk méretétől függ és iszolásától függ. Ez egy értékében? Ez egy értékében 800 000 forintos ékszer. Bemutatom nektek a férjemet, Kulimár Miklós. Bárdosi Ildikó. Bárdosi Sándor, üdvözlet. És hozott nektek két aranytömböt, csak hogy érzékeltessük, hogy mint Magyar Aranykereskedő Zrt. Mi mivel is foglalkozunk igazán. De a filmekben ilyen nagy tömböket dobálnak, meg így viszi a hón alatt, meg futnak vele, hát ez baromi nehéz. Olyankor mi is mosolygunk, és ráadásul egy ilyen tömb az 13 kiló. Vagy 14 kiló, és hát azt nem tudod így felkapni. Hát nem, ez egy tömör cucc, ez nem Nagyon. És egyébként még többnek is érzem. Miért van az, hogy pont az arany lett az érték fokmérője a világban? A ritkasága miatt? Vagy azért, mert sárga? Vagy miért? Már időszámításunk előtt, egy 4500 évvel is, az arany az pénz volt. És ma is az arany az igazából pénz, tehát van rá jogi fogalom, ami pénznek tekinti az aranyat, és az összes pénz közötti versenyben az arany a legerősebb pénz. Tehát nem volt a múltban sem, és nincs jelen sem erősebb pénz. Tehát mindegy, hogy dollárról, kuwaiti dinárról, svájci frankról beszélünk, mindegyiknél erősebb az arany. Egyébként ennek a 2 kiló aranynak megy 1000 gramm, két teljesen különböző öntés, ahogy nézem, igen.
az egyik innen, másik onnan. Ez jelent Két valamit, különböző gyártó. Attól mindegyik 24 karátos színarany, tehát nincsen jelentősége. Hátul meg tudod nézni, hogy ugye ez egy márkanév, ezek általában mindegyik ilyen úgynevezett good delivery, tehát ilyen jó szállítók, jó gyártók. Ezek ugye a londoni tőzsdére szállítanak olyan cégeknek a termékeit, hozzuk forgalomba. Ez egy svájci, ez pedig egy világcég, egy belga cég. Ez az. Mi egy ilyen tömböcskének az értéke? Igen, ezt akartam mondani, hogy ez a 2000 g arany, Ez aranytömb ebben a pillanatban 31 millió forintot ér. Mióta forog a kezetekben ilyen aranytömbösdi? Tehát, hogy mikor ott először a kezedben egy tömb arany? Mert azért ez nem én egyszerűen nem tudok napirendet érni, hogy... Ez nem olyan, mint egy kiló kenyér, igaz? Nem, mert tényleg olyan, hogy már egy kiló kenyér ugyanennyi súlyú, de hát azért az más, de hogy tényleg ennyi aranyat, úristen, hát egyben még így én nem is láttam, majdnem leállítottam az üvegre. De most kettőt is látsz. Igen, de hogy mióta foglalkoztok így ilyen tömbösítve ezzel az anyaggal? 2010-től forgalmazunk ilyen aranytömböket, csak akkor még egy ilyen aranytömb ára az 9 millió forint volt. Mondhatni. Most 30. Most 31. Igen, 31. 15 év alatt négyszereződött, meg egy hát kicsi. Megéri. De ebben benne van mindenféle folyamat, mindenféle politikai folyamat is benne van ebben, nem? Tehát, hogy az ára változik. A világ hatásai. Igen, háborúk, nem tudom én. Covid-járvány, minden benne van. Ugye egy pénznek az értéke is feljebb tud menni. Tehát, hogyha amikor azt nézzük, hogy 400 forint lesz egy euró, ugye akkor általában ugye a kisbefektetők, meg a nagybefektetők döntései az, hogy én azt mondom, hogy az én pénzemet én el akarom adni, el akarom cserélni egy értékesebb pénzre. Minél többen döntenek úgy, hogy ő a pénzét azt mondja, hogy ezt nem kell, én abból akarok venni, akkor egyre többet fognak kérni tőle, hogy ő elcserélhesse, és minél többen döntenek így, annál drágább lesz egy euró. Nyilván ott, ahol a gazdasággal probléma van, most Magyarországnál annyira most ez pont nem jellemző, szerencsére, de általában az összes gazdaságban a világban jellemző az, hogy az aranyra többen adják a voksukat, mint valamelyik nyomda által előállítható pénzre. És emiatt ugye minél többen döntenek úgy, hogy én el akarom cserélni aranyra a pénzemet, ugye ez egyre jobban emeli az árát. Ez itt a műhelyünk, itt dolgozik az ötvösünk is, Tika is, aki most éppen itt van velünk. Itt vesszük át a tört aranyat, itt készítjük az ékszereket, itt olvasztjuk az aranyat, igen, itt készülnek látom. Az aranytömbök, így van. De amikor hozzánk behoznak ékszereket, amikre már nincs szükség, akkor mi úgy küldjük tovább a finomítónak, hogy ezt mi összeolvasztjuk. Tehát képzeljétek el, hogy a kis gyűrűket, nyakláncokat, fülbevallókat oda belepakoljuk abba az a kis gépbe, így van, az egy gázpisztoly. Hegesztőpisztoly, olvasztópisztoly. Sanyi megtalálta a nagyon veszélyes. De itt nem acetilinnel dolgoznak. Most nem tud megnyomni rajta semmit, nyugtass meg. Nem, itt van azzal tud bekapcsolgatni. Itt van a reduktor, nem a reduktor, az lejjebb van, de hogy nem, hát oxigén van, meg valami, ez milyen gázzal megy? Milyen gázzal megy ez? Palackos gáz. Hát akkor nem acetilinnel, mint ahogy a hegesztők. És akkor azzal elkezdem. Ezekbe a kis csészékbe beletesszük az aranyat, most megmutatjuk, hogy szemléltessük, jó? De nem fogom, tehát belerakjuk az aranyat. És akkor elkezdem hevíteni, és összeolvad. Összeolvad, egy kis öntecs lesz belőle, azt megröntgenezzük, és akkor a röntgen által meghatározott karát alapján fizetünk az ügyfeleknek, vagy éppen küldjük tovább a megfelelő finomítónak, akinek és az ügyfél akkor azt mondja, hogy elnézést kérek, mégiscsak szeretném visszakapni. Hát, azt sajnos már nem tudjuk visszaadni, és ami még érdekesség, hogy nem így tesszük bele, tehát a köveket minden esetben ki kell szedni. Igen, belőle, hát az nem. Mert ugye más a hő meghatározás. Most nincsen, ebben nem lesz egy veszteség? Amikor felolvasztok valamit? Hát valami de, mindig mert marad azok az anyagok, amik nem kell, hogy maradjon az alján, tehát ugye ez ugye először ki van kenve, és akkor ugye... Jaj, várj, ezt megszúrt valami. Neked hogy jött ez a szakma? Ti így megismerkedtetek a férjeddel, és akkor gyakorlatilag te addig nem foglalkoztál ékszerekkel, a közben szerettél bele, vagy ez? Hát én azt se tudtam, hogy lehet eladni ékszer. Tehát, hogy ennyire süket voltam az egészhez. Amikor ide bekerültem, akkor nekem csak azt tetszett meg, hogy gyémánt és csillogás és arany és úristen, de jó, nagyon. És hát későbbiekben ugye, akik itt dolgoztak, kollégák, ők elmentek, és akkor elkezdtem én marketingelni a céget.
elkezdtem mindent felvenni, mindenkivel beszélgettem, hogy ez miért így van, miért úgy van. Szerencsére olyan kollégák vannak itt, akik szívesen tanítanak, szívesen adnak tanácsot, és hát nyilván, amikor olvasztás volt, itt álltam nagy guvat szemekkel, hogy úristen, mi történik. És vettem föl kamerára, mert nagyon látványos, amikor egy olvasztás történik. És sok év alatt tanultál ebbe bele? Hát mi 6 éve. 6 éve foglalkozunk ezzel. Én te 6 éve foglalkozol vele, és gyakorlatilag annyira megszeretted, hogy gondoltad, akkor itt kreatívan ékszert is készítesz. Így van, így van. És te mi voltál előtte? Én énekesnő voltam. Énekesnő igen. voltam. És vagyok is. Így van, így van. Most építem újra a karrieremet, igen. Azért nekem van itt egy olyan kis info, amit te lehet meglepődsz. Na. Mert hogy gyerekekkel is. Így van, régen gyerek. Jól tudom én Jól tudod. Ez még az énekesi pályád előtt 18 évig gyerekekkel foglalkoztam, az is énekesi pálya volt, bohócként, de ezt már próbálom én így lenyesegetni mindenhonnan, nem kell jönnöm. Egy elég elismert bohóc voltam, Galagonya bohóc volt, egy zenekarunk, és jártunk is a világon. Voltál a Galagonya bohóc? Én szerintem azért nem lehet. Én ezt nem is tudtam, de jó! Én ennek úgy de nem azért, hát azért egy bohóc, az egy komoly szakma, ez nem játék. A bohóc sír, nevet, minden. És tanul nagyon sokat. Igen. Egy nádfedeles bár, egy kopott dobgitár, sok nevetés a parton, erről szólt még az anyár. Együtt voltunk mind, sok régi jó barát, végig beszélgettünk akkor minden éjszakát. Emlékszem, június volt, felhőtlen tiszta ég volt, csörgött a telefon, hogy már is menjek, és így része lettem a történetnek. Egy hét és sok-sok emlék, bárcsak újra ott lehetnék, ahol a hétköznapok nagyon mások, és egy kicsit másképp látni a világot. Megmutatjuk nektek, hogy történik az olvasztás, jó? Látjátok, ezek vegyes ékszerek, és ahogy mondtam az elején, ugye nincsenek benne kövek, speciál ebben pont nem is voltak, ahol láttam. De karikagyűrű. Valaki behozta? Hát ezek lezárások, múltak, történelem gyakorlatilag. De most újra fogjuk rebootolni. Most újra rebootoljuk, de ebből valószínű, hogy majd befektetési arany fog készülni. No, tehát ez 25,8 g, és akkor megnézzük majd, miután összeolvasztottuk, hogy mekkora lesz az a kis öntecs, mekkora súllyal fog rendelkezni, és rögtön választ is. De egy nagyobb csepp. Így van, jó? Adjunk egy kis gázt. Azt így gyújtóval? Jó, nem tud visszalobbanni. Tüzet kell. Nem bírom ezeket. Jó, ügyes. Nagy lett, várjál, kicsit visszaveszünk, igen, és akkor adunk neki egy kis gázt, hogy legyen ősz. Sanyi, finom műsor. Jó, de nagyon erősen motorzálva. Ügyes vagy, jó lesz. Még egy picit. Ügyes, szép kék, mehetünk. Most a jó! És akkor most csak ennyi, nem azt mondtad kikenni, meg ilyenek sem? Csak úgy lángolja, és abból így még egy picit összeolvad? állítunk rajta. Hát már olvad is. Ez nagyon durva. Most valakinek most égetjük el a múltját. Nem égetjük el, megolvasztjuk. Hát jó, de valahogy mégis olyan bizarr látni, nem? Nézd, olvad, Ildi, már olvad. Oda néz, már olvad. Zöld a színe, a lángja. Hát ez... Nézd, izzik az egész, látod? Azt a... Na nem gondoltátok volna, hogy olvasztani is fogtok ma. Ennyi aranyat, de tényleg miért zöld a lángja? Mitől zöld? Valaki mit? A réz. A réz. Tehát nem tiszta arany? Nem, ezüst, réz és arany ötvözet. Szerintem egy zárhatod. Oxigén elzár. Ügyes. Meg Akkor vagyunk. vissza tudod akasztani oda a helyére. Jó, ez most ne érjünk hozzá, mert ez forró a Két vége. csipesz kell. Ott van mellette, igen. Egyikkel fogod a Tálkát. tálkát, A másikkal? a másikkal meg szépen kiveszed, végvársz egy picit. Még egy Tehát picit itt a vársz. Várj, tálka. még vörös nagyon. Kicsit megböködöd, most már megböködheted, hogy mozduljon meg benne az Már szilárd? Már dob ki belőle, próbáld meg kinyomni belőle. Aha, megmozdult. Na, ott ki tudod venni a Önts ki, csipesszel. ahogy úgyis Úgy, jó. Meg tudod fogni? úgy, és Wow. wow. A vízbe. Ott a Víz. beleteszed, Csak erősen fogjad. ott a Tartsd a víz, Markod, Ildi. Szétreped? bele a víz. Szétrepedne, ha leesne? Dehogy? Nem, ez már szilárd. Azt hittem, hogy már is. A hideg vizet enged rá.
No hát ez lett ugye a sok gyűrűből meg nyakláncból. Ezzel lehet kacsázni. Elnevezted. Hát azért drága kacsázás. Hogy örülnék, ha megtalálnám, tudod? Ugye? De lehet, hogy dobtam már el ilyet a Ne haragudj, azért egy ilyet fölveszel így a Dunaparton, azért visszadobnád. Azért gondolkodj el mostantól kezdve, Mostantól elgondolkodj. Ha egy fekete kavicsot látsz. De nem az, hanem, hogy ez nem véletlen volt az aranylás se, tudod. Most gondolj bele, valaki talál egy ilyet. Igen, de nem az aranylázban, nem azok lettek gazdagok, akik ilyet találtak, hanem akik az ásót árulták. Az mondjuk igaz. Az igaz. De okos. Ildi, te miért nem vagy ilyen ravasz? 25-8. Hát akkor nagyon munkát végeztél. És nem vagyok tolvaj. De most várjunk, akkor valójában előfordulhat, hogy van veszteség, akkor most itt jól értelmezem a reakcióból. Akkor van, hogyha nagyon nagy a tömeg, és nagyon sok benne a nyaklánc. Akkor abban azért van már zsír, meg ilyen bőr, meg ezért, hát van, meg porkosz, stb. És akkor ugye egy 2000 g-nál azért már van egy 4-5 g veszteség. Tehát ugye látszólag mindegyik egy befektetési aranytömb, valamelyik nem az. És hogy tudjuk ezt kideríteni? Tehát Én tudom, hogy a Farkaspető az aranyérme. Igen, megharaphatod. De nem meg tudom. Nyugodtan. Na, mit gondolsz? Nem, hát ebből nem Ez tudom. arany? Hát mert elvileg hajlania kéne, vagy azért. Benne kéne De lenni benne a maradt a fogat. foga. Az a jó, a benne maradt? Szerintem van arany. Akkor az gyanítom. Jó, hogy és az igen. nem gáz, egy aranyba benne Ja. van. Hát én haraptam meg, a Bárdos Sanyi megharapta. Akkor még Hát értékesebb az a értékek. És egyébként tényleg látod? Igen. Akkor ez viszont ez nem lesz az arany. De ez olyan... Olyan kis De kanyar még sem. súlyra is akár De jó színe lehet. is más. Olyan csúnya. Az nem jelent semmit. Béna a színe. Meg Béna a a súlya színe? béna. Béna, ez a kamu. Na, de ha esetleg nem akarod a fogadat tönkretenni, vagy nincs nálad éppen fajsúlymérleg, vagy nem tudod a tixós vagy a celluxos megoldással ellenőrizni, hogy ez valóban arany-e, akkor végig lehet menni rajta mágnessel, hiszen ugye az arany az nem mágnesezik. Tehát nincs benne ugye semmi. De a rész se. Mondjuk az egy kicsit látványos azért így. És ugye amikor bejönnek Jó. hozzánk, hogy el szeretnék adni, akkor mindig átesnek mindenféle És akkor csak ennyit csinálsz, hogy... Hát ez az első, és akkor gyakorlatilag nem is kell folytatni a beszélgetést. És akkor ebben egyáltalán nincs arany, ez azt jelenti. Hát maximum aranyozva van a teteje, hogy Ilyenkor azt kell mondani, de- ügyes próbálkozás, köszönjük szépen. Így Arra van. van az ajtó. No, tehát most azért ülünk itt, mert hogy ékszert fogunk tervezni, mert ugye én ezzel foglalkozom főleg. Ezek itt ugye már a megtervezett és létre is hozott ékszerek, Baranka kollekciónak hívjuk őket. Szeretem nagyon. Ez egy olyan név, ami A Baranka görögül Ágnest jelent, úgyhogy így ezért lett így a kollekció neve. No, És ez mind drága kő? ez mind drága kő, mind a két dobozban, és egyébként vannak még dobozaink, ezek gyémántok, különböző formájú gyémántok, ezek pedig színes drágakövek, smaragd, rubin, zafír, ugye látjátok, hogy különböző módon vannak csiszolva, van amelyik teljesen semleges, tehát nincsenek rajta ilyen kis lapkák, és ezek tényleg kövek. és ezek tényleg igazi drágakövek. Meg nem üveg, meg ilyesmi, Nem, hanem nekünk ezek... ilyenek nincsenek. Aki ilyet akar, az tőlünk nem tud vásárolni, itt csak igazi kövek vannak. Ő egy topáz, egy London topáz, van hozzá egy nemzetközi tanúsítvány is, ami igazolja az ő származását, méretét, mindenféle dokumentációját. A tervezés során én úgy szoktam, hogy ugye megvan a kő, nagyjából lerajzolom, hogy milyen formája van, már ha fogatoll, az ugye nem hátrány. Így, tehát mondjuk van egy kövünk, és akkor ugye én ebből egy gyűrűt tudnék elképzelni, de milyen gyűrű legyen belőle. Rakjunk mellé más követ, ne rakjunk mellé más követ. Szerintem ez úgy szép, hogyha van mellette még kö, csillogjon. Körbe? Hát Körbe tennél persze, pici kis aha. gyémántal? Tessék, rajzolj nyugodtan meg, ahogy Az jó mutattam lesz, neked. csak macskát tud, mert a lányok... Na, jó, nem pöttyöket, karikákat rajzolunk, hiszen nagyjából megfelelő méretűnek kell lenni. Nyilván Jó, most itt túlozol, de hozzá tudjuk ilyesmi képzelni, lesz. hogy ezek Így a kövek van. körülöttem Nem vannak. csak hozzá gyémántok? képzeljük, hanem hozzá is tesszük. Így van, ezek 2 mm-es gyémántok. Hát akkor elvetettük az eredeti
amit én rajzoltam, mert az béna, igazad van, ez tényleg sokkal szebb lesz, ha neked van ezt a tapasztalatod. Meg ez inkább technikailag fontos, hogy van Igen. nyilván egy módja, ahogy A ezeket be lehet foglalásnak, így van. Ez egy építeni. margaréta jellegű gyűrű lesz, mi így hívjuk ezt, tehát ilyen virágszírom formában lesz körbevéve bele a gyémánt. Ez a saját ékszered lesz? Én nagyon örülnék, ha ez a saját ékszerem lenne, így Mit van. szoktál otthonról kapni? Otthonról, hát a pároktól. Szoktam ékszereket kapni, ezeket is, ugye ez volt a lánykérő gyűrűm, akkor sorba megyünk, ez a lánykérő gyűrűm volt, ez pedig ez egy nagyon különleges platina gyűrű, ugye körbe van venve gyémántal, és hogyha megnézitek, akkor még a foglalás alávésés is van, tehát hogy külön ilyen farkasfog jelleggel van befoglalva. Nagyon szép. Ezek mind egyedi. Téged már nehéz tervezésű. lenyűgözni bármilyen. Nem, azért engem elég könnyű legyűgözni, csak csillogjon és minél nagyobb legyen. És kő Nekem legyen. mindig az jut eszembe, tudod, Igen. van az a vicc, amikor a nagyfejű kisgyerek tudod, mindig sapkát kap, és akkor karácsonyban megint, már megint sapka, nálatok valami hasonló lehet, hogy karácsonykor kinyitsz egy ilyet, hogy már megint ékszer. Hát szerintem Drágám. egy nőnek nincs annyi ékszere, meg nincs annyi cipője, meg öv, meg táskája, amennyi kabátja. elég, meg kabát. Egy mindig elfér. Úgyhogy kell. Hát én azért nagyon bírom, hogy ilyen sokszínű személyiség vagy, és szerintem ez hozza a gyémántok, mint az ékszereknek is a szépségét, hogy egyedi vagy, látszik rajtuk, hogy tök jókat alkotsz azért, mert olyan színes az egyéniséged, és ez tök jó, én úgy örülök, hogy megismertelek. Azt mondd már el nekem, hogy egyébként mi az, ami cél alapvetően hosszú távon, hogy szeretnél minél különlegesebb, és minél több ékszert értékesíteni, vagy mi az, amiben inkább kiteljesedjen? Hát mindenképpen nagyon nagy dolog az, hogyha van egy vásárló, és azt mondja, hogy hó Ági, én a te baronka ékszeredet vettem meg, az egy tök nagy dolog, ez egy saját tervezés, saját gondolat, amit más is szeret. Nyilván ezt a dalaimban is nagyon szeretem, hogy azt mondják, hogy ezt imádom ezt a dalt, segített nekem egy nehéz ponton átjutni, vagy akármi. Úgyhogy a terv az, hogy minél több emberhez eljusson ez az információ, minél jobban szeressék ezeket, az ékszereket, dalokat, bármit, és olyan helyen tegyenek el engem egy dobozba, ahonnan bármikor elő tudnak venni, hogy ja, te vagy az, aki a baronka ékszereket készíted, meg te vagy az énekes. Na, igen, tök jó. Na, ez jó. Hát akkor ehhez kívánunk nagyon-nagyon sok sikert, és hát, ha tudunk segíteni, mondjuk van olyan gyémánt, amit nem bírsz el, én nagyon szívesen segítek a csomagtartóba betenni. Köszönöm szépen. De, vagy ha lenne még olyan ékszer, amit össze kell olvasztani egy ilyen nagy öntecsbe. Szerdánként várunk téged. Nagyon szívesen. Ezeket én bírom, ezeket a dolgokat, és hát tényleg nektek nagyon sok sikert, nagyon sok vásárlót, és hát... Köszönjük. Tudod, mi lenne igazán menő, ha valami hollywoodi produkcióban látnák valami olyan ékszert? Az nagyon menő. Egy nádfedeles bár, egy kopott dobgitár, sok neve